Sziasztok! Ma egy olyan téma következik, amire sokszor rácsodálkoznak, sőt, néha értetlenkednek vagy felháborodnak a magyar kisvállalkozók. Ez pedig az, hogyha hirdetted a vállalkozásodat, akár a Facebookon, akár Instagramon, akár a Google felületén, azután Magyarországon áfát kell fizetned. Mert hogy szabályszerűen ez úgy néz ki, hogy két közösségi adóalany lép egymással kapcsolatba, és szolgáltatás adásvétele történik. A Meta is, a Google is amerikai cégek, de az európai piac kiszolgálása érdekében Írországban működtetnek vállalatot, tehát te valójában ilyenkor például a Google Island Ltd-vel lépsz kapcsolatba, és tőle vásárolsz egy szolgáltatást, méghozzá egy hirdetési szolgáltatást. Nagyon fontos, hogy ilyenkor két közösségi adóalany kapcsolódik egymáshoz, mert ugye Magyarország is és Írország is az Európai Unió tagja. Ahhoz, hogy két közösségi adóalany tudjon egymáshoz kapcsolódni, először is mind a kettőnek közösségi adószámának kell lennie. Tehát mielőtt te szolgáltatást vásárolsz egy másik uniós adóalanytól, már előtte közösségi adószámot kell kérned. Ez nagyon egyszerű, előtagot kap az adószámodnak az első része, ezt viszont nem magunktól állapítjuk így meg, hanem meg kell várni, hogy ezt a NAV legenerálja számodra. A közösségi adószámot már a szolgáltatás igénybevétele előtt, tehát meg kell kérned, ezt vagy amikor az egyéni vállalkozásod létrehoztad, vagy pedig később bármikor a T101E jelű nyomtatványon adat és változás bejelentőn meg tudod kérni, és meg kell várni, hogy a NAV létrehozza számodra ezt a közösségi adószámot. Erre elméletileg 30 napjuk van, de pár nap alatt ezt meg szokták csinálni. Ugye most azt az esetet vizsgáljuk, hogy alanyi adómentességet kértél, tehát az áfában alanyi adómentes vagy, én meg itt arról beszélek neked, hogy magyar áfát kell fizetned. De vajon miért? Egyrészt, ha megnézed az áfa törvényt, akkor a teljesítés helyének megvannak az előre meghatározott szabályai. Tehát a teljesítés helye az nem mindig az, amit mi józan paraszt ésszel elképzelünk, vagy ahol fizikailag te ültél, hanem meg van határozva, hogy a teljesítés helye két adóalany között fő szabályként az a hely, ahol a szolgáltatás igénybe vevője letelepedett. Azaz te, aki megvetted a szolgáltatást, aki megvetted a hirdetési szolgáltatást, azaz ez egy Magyarországon teljesült ügylet. Tehát itt kell Magyarországon áfázni rá. Mert amikor te megkérted az alanyi mentességet az áfában, mert hogy az éves szintű 18 millió forintos árbevételt vagy bevételt nem éred el, akkor a belföldi ügyletek tekintetében igaz ez rád, hogy arra kaptad meg, itt meg ugye közösségi ügyletről van szó, ebben az esetben te nem járhatsz el alanyi adómentes minőségedben, és mégis érint az áfa. A magyar áfa törvény az összhangban van az uniós szinten szabályozott úgynevezett hozzáadott értékadó irányelvvel, a HÉA irányelvvel, és ennek a 196. cikke egyértelműen kimondja, hogy ez egy fordított áfás közösségi ügylet, és ez Magyarországon teljesült. A felháborodás tárgyát egyébként azt szokta okozni a magyar kisvállalkozóknál, hogy miért gondolom azt, hogy ők ide áfát akarnának fizetni, meg ilyen dolgokkal foglalkozni, mint áfa bevallás és uniós összesítő nyilatkozat, amikor ők magánszemélyként tették meg ezt a hirdetést. Valóban, ha magánszemélyként hirdetsz, akkor nem ez az eljárás van hozzá,
De ez viszont nem igaz, hogy te magánszemélyként hirdetsz. Amikor a Meta hirdetési fiókjában bejelölöd azt, hogy te magánszemélyként vagy vállalkozóként hirdetsz, és azt jelölöd be, hogy magánszemélyként, akkor te hirdetheted a kanapédat. De itt arról van szó, hogy te a vállalkozási tevékenységedet hirdetted meg, tehát egyértelműen látszik a hirdetésből, a hirdetés szövegéből, ami később bármikor visszakereshető, hogy itt a vállalkozást hirdetted meg, és ebben az esetben, tehát ez a helyes eljárás, még alanyimentesként is, arról a hónapról, amikor te hirdettél, a következő hónap 20-áig magyar áfa bevallást kell beadni, megfizetni a magyar áfás 27%-os áfát, és ugyanezzel az időponttal, tehát következő hó 20-áig uniós összesítő nyilatkozatot is kell tenned. Ez az úgynevezett A60-as nyomtatvány. Ebben megadod azt, hogy én ilyen közösségi adószámmal, ilyen közösségi adószámú adóalanytól szolgáltatást vettem igénybe. És ugyanezt be fogja nyújtani a másik fél is, ilyen közösségi adószámú partneremnek ilyen értékben adtam el szolgáltatást. És ezek össze fognak futni. A közösségi adószámokat egyébként le lehet ellenőrizni az úgynevezett VS rendszerben, tehát általában is igaz ez, tehát nem csak a hirdetéseknél, hogyha egy közösségi partnerrel lész kapcsolatba, akkor az első lépés az, hogy leellenőrzöd, hogy valóban neki mi a közösségi adószáma. Visszatérve arra, hogy vállalkozóként hirdettél, vannak alapelvek az adózásban, méghozzá az ART meg az AIR törvények írják ezt nekünk elő, és az ART-ban, az adózás rendjéről szóló törvényben a rendeltetésszerű joggyakorlásnak van egy követelménye, tehát, hogy mindent az adótörvényeknek megfelelően kell megtenni, illetve a szerződés tartalma szerint is lehet minősíteni, tehát teljesen mindegy az, hogy te azt írod egy szerződéssel, hogy te azt magánszemélyként kötötted, annak a tartalma az egyértelműen utal a vállalkozási tevékenységre. Tehát, amit ebből jegyezzünk meg, felháborodás nélkül, hogy ez a rendszer, amit az előbb itt elmondtam, hogy közösségi adószám, áfa bevallás, uniós összesítő nyilatkozat, és Magyarországon áfa fizetés alanyi adómentesként is, az a törvényekben, irányelvben szabályozott módon zajlik, tehát ez a helyes eljárás. Ezt nem nagyon érdemes megkerülni, mert előbb-utóbb azért megtalálnak, hogyha nem helyesen jártál el. Igaz, hogy az áfát befizetted mondjuk magánszemélyes hirdetésként is, de akkor is hibát vétettél, hiszen az áfa bevallás uniós összesítő nyilatkozat nem került beküldésre, és mint ilyen külön adókötelezettség, ez ugyanúgy mulasztás volt, és ugyanúgy mulasztási bírsággal sújtható, tehát a befizetés az nem mentesít téged a bevallás benyújtása alól. Én remélem, hogy ez érthető volt, és így fogtok eljárni a jövőben, hogyha hirdettek a Google vagy a Meta felületeim, és sikeres vállalkozást kívánok hozzá. Sziasztok!